Sziasztok! Aki követi a csatornámat, az tudja, hogy nagyon sokszor házi praktikákkal igyekszek megoldani szinte bármit. Most azt szeretném megmutatni, hogy melyik a legjobb házi praktika arra, hogyha dugványozni szeretnénk, és szeretnénk, hogy gyökeret is eresszen a növényünk. És a legjobb házi praktika, amit tudunk használni, az kérem szépen a fűzfa. Annak is a legfrissebb hajtásai, amire szükségünk van. Bevallom őszintén, tavaly év folyamán, amikor én elduggattam ezt a fűzfa vesszőt, akkor arra gondoltam, hogy ez lesz a tökéletes megoldása a bolti gyökeresztető hormon helyettesítésre. Egy jó csokorra valót szedünk, és már mutatom is, hogy hogyan kell elkészíteni. Ha szereztünk egy ilyen jó csokorra való fűzfát, akkor igyekezzünk a lehető legkisebbre összevágni. Ilyen nagyon-nagyon apróra kell összevágni, ebben mehet bele a fűznek a hajtása, a levele, minden. Azért is fontos, hogy a kis hajtásokat, a vékony hajtásokat tegyük bele. Közben taktikát váltok, hát ez jobb. Mert, és jobb, mert ebbe van a legtöbb olyan auxin jellegű vegyület, ami gyökeresztető hormon hatású lehet. Nagyon régen, nagyon sokszor használtam mézet, fahéjat, és hogyha fölmész az internetre, találsz is ezzel kapcsolatban nagyon sok adatot. Annyit mondanék, hogy a mézbe és a fahéjba nincsenek auxin jellegű vegyületek, amelyekkel biztosíthatod a gyökeresztetést. Ez a gyökeresztető lé, amit most fogok készíteni, természetesen nem annyira dekára és gramra pontosan alkalmas a gyökeresztetésre, mondjuk, mint a gyökeresztető hormon, de hogy biztosabb és stabilabb eredményt hoz, mint a méz vagy a fahéj, abban biztos vagyok, hisz a benne lévő vegyületek is ezt garantálják. Nagyon-nagyon fontos, hogy látjátok, hogy teljesen egészséges fűz, teljesen vegyszermentes fűz, az, amonnan én szereztem a fűzfa kivonathoz a vesszőket, mert ezzel tudjuk biztosítani, hogy semmi olyan anyag nem kerül bele a kivonatba, ami mondjuk úgy károsíthatná a friss hajtásainkat. Összevágtam a fűznek a vesszőit, látjátok, ez egy ilyen kisebb csokorra való keletkezett, és csak annyi dolgunk van, hogy körülbelül feltöltjük vízzel, de csak annyira, hogy éppen csak, hogy ellepje. Edény aljára teszünk egy kis vizet, éppen ellepte, néha-néha kicsit át kell majd mozgatni, át kell kevergetni, nincs más dolgunk, lefedjük, és hűvös helyen olyan 12-24 óráig áztatjuk, utána mindenképpen le kell szűrni, és ha leszűrtük, akkor valamilyen üvegbe bele kell tenni, és hát nem mondom, hogy hűtőbe, de körülbelül ilyen 10 pár fokos helységbe, akár egy pincébe, ha leteszed, akkor 1-1,5 hétig használható. Természetesen minél előbb felhasználod, annál nagyobb valószínűséggel maradnak benne azok az anyagok, amik szükségesek ahhoz, hogy a gyökeresztetés beinduljon. Mindegyiknek egy kicsit más a hatása, az egyik stresszcsökkentő, a másik olyan hormonokat tartalmaz, olyan cukrokat, olyan vegyületeket, amely arra készteti a növényünket, hogy gyökeret eresszen. Mindenkinek jó kertészkedést, ha tetszett a tartalom, iratkozzatok föl, ha van hasonló tapasztalatod, kérlek, oszd meg velünk, jó egészséget, sziasztok!